Sziasztok srácok, ez itt ismét a Gang Gyuri. Most játszunk a Gang Beast-tel. Hát, Kétféle opcióval fogunk játszani, a Millibe, vagy egymás ellen megyünk, meg a Wave-be, amiben mi ketten leszünk botok ellen. igen. Csodálatosan rossz lesz. Nem baj, na várjál. Lesz a Johnny, amit a Johnny-zni valód. Johnny, ott fönn vagyunk. Akkor menjen, halázzuk meg mindenki más. Várjál. Egymás? Ja, lesz, legyen a Milli. Legyen, akkor megint a 8 nyertig. Jó, én akkor kireszek. Várjál, én leszek valami elrettentő lesz. Ó, az a csöves. Hogy ez? Várjál, akkor Milli. És akkor 8. Ja, várjál, én nem vagyok bele. Milli, és akkor 8 nyertig. Így van. Random stage-ek, jó. Start. Uha. Ez borzalmas lesz. Hát az végképp. Uring. Pudi. Na. Itt meg nem voltunk. Nem. És megint én vagyok itt. A sapkám! Úristen, repülsz! Na! Szar! Yes! Muah. Miért neked van köpenyed? Valami olyan köpenyem van, mint Neónak-e. Ajaj. Csúcs. Cucupe. Úristen. Ez mégis mi a názer... Na mindegy. És hogyan kéne itt... Nice. Jó, hogy ezek random ki... Ne! Igen. Így van. Tettem járok. Menj lefele. Elverlek ezzel a csővel a kalapom! Mi? Ja, a szaltot küldtem. Nem menj már. Na megint én halok majd. Ne az órát fogja, nem... Nem fogok semmit! Komolyan! Fogd! Kelj már föl! Tudod, kit fogdossá? Yes! Miatt fejeltem. Na, innen. Na, köszönöm. Kelj föl! Azaz, nagyon jön. De nem kell föl! Nagyon jön. Nem? Már innen. Engedj el. Ez az én terepem. Engedj, azaz. Ojjaj, nem feküdt egy óriás nudli. Kelj már föl, de Azaz, miért nem azaz. kell föl? Hát Istenem, de miért nem kell föl? Yes. Ez akkor egy-egy. Egy. Jó. Izgi volt. Látszik minden. Fasz. Az építkezés. Előbb csúnyán jártál itt. Igen. Hogy szalad a csöves. Olyan denit, mint Rocky. Nem menekülj! Yes. Kiütöttelek, majd lesétáltam a deckről, jó van? Yes. Kutyafa. Yes, a barna mindig jó. Na, ez... Ugye én különböző színű vagyok. Itt tornázolod. Én lekapom a korlátot, leszedem. Kifejeltem az ideget. Nem nyílik ki az ajtó. Ó, ki lehet nyitni az ajtót? Kifejeltem az ideget. Gyere. De nem megy át a korláton. Hát fetkekor. Nem lehet? Gyönyörű. Azaz. Ne rúgdoslak. Yes. Whee! Yes. Haldoklom. Boy! Ez milyen lesz? Töccse! Ott van, egy kis beefloaf. Beefloaf, what? Nem szóltam. Ó, hogy ez ez?
Oh. Hideg víz, nekem kedvez, és szétmálok. Fogom az arcod és ütöm. Ne! Bementünk a jég alá! Dró. Oh. Valamelyik nyerhetett volna. Legalább túl vagyunk azon a pályán. De én vesztettem! De nem, dró volt. Hours. Hú. Nem vagyok. Ez előbb miatt leszakadt a lépcső miatt Igen. előbb. Igen, mert szeretném a... De, ja, hogy én haltam meg, Aha. jó van. Csinálok egyet, így hopp. És akkor... Megint a kalapom. Te. Megint én haldoklom. De fogd már. Ne! Akkor jössz velem! Akkor jössz velem! Más opció nem volt. Ez csúnya számok. Mindig 3-1 már 2 karózod. De te az jobban! Most egy oldalon vagyunk. Most egy oldalon vagyunk. De ne! Én legelején letöltem. Te meg... saját halálodot okoztad. Próbáltam menekülni, de ába vert a deszka. Ez a... Trucks. Igen, ez. Ezen meg nem voltam. Ez csúnya. Hogy megyek át? Egyszer közelebb mennek? Igen. Még majd jön a táblák is, ott meg ott van. A táblán csinálok egy ilyet. Nem, azt levisz, hogy jön. Levisz. Jön. Ennél nem lehet szarabb. Búg összepréselt. Ott jönnek a táblák. Én kapaszkodtam. Én kapaszkodok, de kicsit szűkös a helyzet. Pedig rá... Jó. Vence. Ne kerüljek. Összeestem. Ne! Gyönyörű. Nem gyere beindul. Hogy a faszomba ütsz le egyfolytában? Te, tudod... Ott repülsz darabszal, mint hogy... Ilyet nem szabad. Na most jön a jó pálya. A cápás? Aha. Megint verekedni fogok a cápákkal. Legutóbb pályán, amikor jutottunk, 2 cápa kellett, hogy levigyen a fedélzetről. Egy nem bírt. Addig ütöttem, hogy jött egy másik. Most tényleg nincs a játéknak ott hangja, vagy csak már töltés tényleg nincs hang? Jó, szuper. Én vagyok Neo. Ez nagyon nem ér. Nem látok semmit. Meg itt a sapkám. A sapkámat kell szadizni. A tangó vagy mi van? Ennyi. Nem fogom a köpenyet. Jaj, na, majd. De Yes! nincs oda! Yes! De nem áll! Na! Gyere csak vissza! Tök jó, kabátomnak külön textúrja van és nem tudok elesni. Hogy néz? Hello? Nézi a vizet. Fuck. Yes. Ó, most a daráló. A szar. Nem, jó az. Hát te, mert konkrétan bárki ki tud mászni belőle, anélkül bedarálni. Várjál. Először megalkotom a helyet.
Yes! Ne! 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 Engem meg kienged. Kamadorál befelé! Erről beszélek. Mindenkinek kedvez a pálya, csak nekem nem. A kalapom megint leesett. Azt láttam meg először. Ahelyett, hogy csak a kalapomat Na vinnéd igen, el. itt ez gyorsan véget ért az előző körben. Most így gyorsan véget fog. Gyere ide! És leugrasz elején a vonat elején, ugye? Meghajlok tudásod előtt. Várjál, én neki futok. Nagyon jó. Hol vagy? Nem tudom, mindig kapaszkodok. Nem tudom, mi van. Én ott vagyok. Fuss! Átment rajtam a vonat! Nem éri. Én még futottam. Már csak egy kell. Nekem meg 5. És a végsző számolás. Subway. Hát az ronda. Enyém. Na. A kalapom! Már megint Szélhordasz kalapot. nem bírja békéhagyni a kalapomat. Ne szedd meg. Gyere már föl, könyörgöm. Ez meg a kalapom. Azt nem hiszem el. Szétkoplak a szekrénye. Ütödj már kétszer az életet. Köszönöm. Nem? Jössz velem? A levegőben vereget. Most a kácsak szállnak. Jössz velem. Engedj már el! Nem. Jössz! De nem áll! Nincs a világon ilyen, komolyan mondom. Bebújtam. A máz is. Remélem előbb a töködre ment rábban. Na. Ennek örömére, hogy ő nyert, akkor most jöhet a Waves. Várja. Waves, ez az. Várja, én nemet váltok. Melyik vagyok én? A bal oldali. Micsoda ruhák vannak itt. Én leszek. I'm gonna be a grandmother. Erre nem random, a roofra megyünk. Roof, az a legjobb. Ez csodás lesz. Csodásan A sebes. rendőr is a nagymama. Szép Ne sztori. tomboljál! Az a... Mi az? Azt hát te nyerted, minden megtehetsz? Vigyázz mellé a mama, ez kb. Olyan. Állj vagy lőm már. Jaj, vagy nem tudom. Az... Ne lelges már! Meg kell dobni őket a fedélzetre. Micsoda? Kicsi szar. Na, köszönöm szépen. Mit csinálsz? Judo fogásokat alkalmazol rajtam. Dob már azt vissza. De él! Kiütöttem a levegőbe. Le kell dobni. Te nem lehet. Ne szenvedj már. Te nem lehet. Nem engedi. Hát én megvárlak. Nem, megfejeltem. De ne engem! Ne! A kurva Isten hozzá. Hát ez... Akkor újra.
Dobsz a geci. Én is leestem. Valószínűleg felébredtek így az magával rától. Fuck. Sikeresen kiütöttelek, jó van? Nem is az a jó van, engem is Hagyjam már kiütöttek. békén. Egymásra vagyunk a tudtomban. Elkezdtem már beérni. Ez... A nagymama meg tudja jönni a nőves lőtőre. De hagyjam már békén! Akkor átszálltam bazdmeg, mint golyafas a levegőbe. Hogy leessék? Ezek után. milyen nyelest kapod, láttad? Nem hiszem el. Az egész Elhajolt. megint azzal kezdett, hogy ledobtak. De leütöttek. De persze nem oda céloztam. De próbálj már megcélozni azt. Anyám. 4 wave van. Így kell. Ennyi. Kiütöttem egyet, kettőt. De két különböző irányba vagyunk, így ez nem fog működni, szerintem ez nem esett le. Nem hát. Hogy kicsúszott, visszacsúszott a kicsi. Már álljál már lehet. De miért háttal állok? Mi történik a kicsivel? Nem tudom, Az nem. meg van átkozott, démoni. Démon. Az az? Dankeschön. Sheriff meglincseli a nagymamát. Mit csinálsz? De mit? De mi a... Ezt nem hiszem. Ez nagyszerű. És nem érdekel, geci. Ne! Bazzeg, hogy lettél Supermanbe? Lettél a Superman levetődni, mint Végre én. sikerült. A wave van. Visszajöttem. Tényleg. Mögület fognak jönni, úgyhogy... Tudom. Várom. A nagymama! Nem már! Ez cudar lesz, egyedül vagyok. Megfejeltem a kapitányt, erre leugrok. Mi lett ő? Ne! Hajrá! Menjünk a túloldalra. Viszlát a túlvégen. Nice. Lesz a vége. Ja. Nem? Nem. Rendben, bazzeg. Próbálkozom. Kiütöttek. Ő meg nincs a Steward az bazzeg. Ez a legköcsögebb. Azt kell Ez felmadni. már fölkelt. Jó, egy jó. Az az gyerünk. Oh fuck. Nice. Szilvernek a földre. Gyönyörű. Elkapja a párkányt. Na, ennyi szépen le, fiam. Te szemétláda. Ember. Tangóztuk tényleg. Elkészítjük egy judófogás. Szép. De ne, azt fog meg. Ma fő kell az igazság. Akkor mész te így le. Hozzá Ne! Nem, Ja. kapaszkodom. Ezt elhúzódik. Rik. A szép Kerülni hajaddal. fog. A szép hajaddal. Come on. Még? Hát csak egy. Feküdj le! Azaz. Ah! Dob le. Yes! Hát... Csak 3 perc volt. És megjelenik a nagymama. Seggelenik a nagymama. Jó, most jönnek Azok. a nagyok. Megint megfejlem. Ennyi. Nagymama tud fele... Akkor mondjuk a nagyjal foglalkozzá. Nagy- Lá! Nagymama tud fejelni, nem megyek bele, azért még bennem van a bugi. Bazd meg kiütött. Nagyi! Nagyi kelj Mi föl! történik velem?
Azok a kicsik miért ilyen bagosak? Bazd meg! Nagyi! Egy fel, Léci! Nagyi! Meghaltam. Ne! Nem! Mi? Működő! Most itt az idő. Na, hajrá, tomboljál. Visszafizessem. Hűha! Ez nem jó. Nem jó. Szép volt. Ez addig nyomjuk, ameddig nincs meg a izé. Menjen. De most miért váltottál? Ne, hülye vagy, Paul meg. Várja. De miért váltottál millire a Wavesről? És nem random, hanem Roof? Vagy legyen a Incarnator? Ne, Incinerator? Az a bajusz. Tudod, Önálló illata van. ez a truck driver. Azért az... Na. Ez ők a sheriff. Hoppá. Ui. Jó, most már elég legyen. Most már én irány. Nagyon szép volt. Van. Ne ellenkezzél. De miért ez milyen bagos az a kicsi? Ne ellenkezzél, hanem menjél lefele szépen. Na jó van. Gyere. Ledobtam hozzád, jövök én is. Balti verekedés van. Ne! Hát geci. Világít a csávó, akivel harcolok. Mit szívott? Haragottam az ajtóba! Én nem... Hoppá. Jövök. Végre. Meness be! Várjál, jövök, kihúzlak. Nem meghaltál. Már most? Egyedül vagyok? Aha. Pedig olyan eszembe belerúgtam. Jó, ezt hozd le, és akkor újra véledek. Baszd, ilyen nincs, pedig milyen szépen belerúgtam pedig, hát ez... Jó. De most figyelj. Ezt elrontottam. Mondom. Menjünk vissza a roofra? Ne, jó lesz, ez is menjünk. Húha. Túl ne! Meg kéne egyet nyerni. Végre. Kéne. Muszáj. Tomboljuk szét. Köszi! Nem megyek hozzá egyhez. Gyere! De hallod? Mi van? Mégse jól vannak a izé? Gyere! Olyan Nem megy le! vasból készült napszemüvegem van. Beruggaltam. Le kéne szedni ezeket a korlátokat. Hé, másodikra izé jön. Mama jön. Aha. Mindenkit szétfejed. Na mit csinálsz? Nem hiszem el! Ne engem! A nagyid! Szép térű! De rángat a kicsi. Kis izé, terpeközmunkás. Yes. Figyelj, Hát ez teljesen jó volt. mesés volt. Nem elengedte, magát engedte. Na hát, megjöttem. Hát csak 2 vév. Ez meg a 4-es. De hozzácseszett a falhoz el. Kiütöttem. Ezt látom, buff. Jó, legalább az elfogyott. Ne, hülye vagy. Rendőrök, nem vagyok jóba. Ez ők a sheriff. És ennyi állok van. Nem kell föl! Nem tudom, nem láttam, hogy hol megyek, így lehet belesétáltam. Ilyen közel volt. Nem baj, jó lesz, várj. Mi van? Most már egy valami brutál hát... Most már ez kell. Most már átláttunk a tekre, hallják meg. Most már muszáj. De hát engem eddig is megöltek. Na most lesz. Na, a kicsit elintézem. Legyek. Oké. Elütöttek. Csak, nem dobtam hozzád. Nem veszi föl? Vedd föl.
Nézem, ahogy ég. Lehettem rólam a kalapot. Le kéne szedni ezeket a korlátelemeket, nagyon útba vannak. Lefejeltem a csövet róla. Pű! Pű! Itt a kalapot, tessék. Pű! Na. Hát, bazd meg. Mangi! Egyszerűen beszippant, amikor a szélére érsz. Na, tessék. Ja, nice. Ez az magától bemegy, az hagyja. Ám, mert fő kell. Hát én nem mennék utána, mert te is ott fogod Az végezni. fő kell. Nem. Az már becsúszik. Most már biztos, hogy becsúszik. Ilyen. Kolbászok között. Hello! Yes! Respawn. Most föntről jövök. Ez új. Gyere nagy. Mangi! Kiütöttem a nagyot megint! Ne! Megvan a nagy. Ez remek. Ne! Hát bazd meg. Fogja magát és lefordul. Az a Wave 3? Igen. Ne! Ne! Te milyen szépen elítéztem a nagyokat? Kezdhetjük előre szerintem. Nem jó. Úgy fejelgetek, hogy ott maradnak, érted? És akkor... Mondjuk aki fekszik, azt mondjuk ihetnéd, nem? Nem tudom, mert támadnak. Hát ne. Ez csak illúzió. Na, jó, akkor gyertek ide. Itt fogsz meghalni. Biztos, hogy nem. Biztos, hogy nem. De az meg, jövök vissza, ezek lögdösed. Pedig a nagyokat milyen szépen. Válaszunk másik izét, pályát? Nem. Maradjon a cucli? Milyen ruhák vannak, te jó még? Azok a búvár. Kacsirke. Olá? Valami történt. Most már... Most már ide lenne nyerni. Szerintem nem. Kant van. Új. Látod, repültem. Na, a csirke. Új. Na, ez elég Yes. egyszerű, ez már jó begyakorolt. Ez ebben mindig megvan. Ennyi. Viszem a nagyot. Viszem a nagyot. Nem vagyok a legnagyobb! Nem áll. Jó, az ennyi volt. Oh, fuck. Ó, ember, megint engem ütsz ki. Fölnyaltam a padlót. Oh, fuck. Vigyázz a nagyot. Akkorákat üt. De miért már nem volt a lába? Már ott égett a láb, vágod. Annyi. Megint én kezdtem. Befejeltem. Ne! Bazd meg. De az a kis kicsi, az úgy tol, érted, hogy nem lehet elmondani. Ember. Nem áll. Az tol. Toll. Csirke vagy. Párnát alkotok belőled. Nem belőlem. Elmentezem az orvost. Milyen masszív ez a szar? De ne engem! Visszatartottalak belőle. Nem. Ember. Ajjajjajjaj. Fentről is fogunk szerintem menni. Nem. Nem. De tényleg. Nagy jön föntről, mert akkor én oda megyek. Igen, nagy röm. Föntről, ezt elintézem. Jaj, ne, ez fölé lett. Ott van a Te, nagy... tudod, van egy baj, hogy te elmentél a pálya túlfelére, és én nem látom, mit csinálok.
Gyönyörű Yes. kezdjáték. Így kell. Csapatmunka. Wave 3. Na gyere. Így kell. Ledobtam a mackós sajtot és meghaltam én is. Na hogy lesz? Mondjuk. Hoppá. Ez így nem? Leszorítanak. Gyerünk is kell. Olyanok, az vernek rá. Hát már hogy nő a wave úgy jön a... Hagyjatok már békén, elkezdem repülni mind. Ez erőség. Most ezzel mit csinálsz? Kapaszkodj főképpen, hogy maximum magaddal rántod őket, de nem a falba kapaszkodj. Nem jó, mert így ki tudnak ütni és elfáradsz és elengeded a falat. Hallod? Ilyen nincs. Visznek áldozni. Az áldozati csirke. Nem jó. Menekülök. Legalább egyetűség. Nem engedj el. De hogy jöttött ki? Ne vigyetek vissza. Kelljél már föl! Kelljél már föl! Nagyon érzés, hogy ez megint újra lesz. Nem tudok kijutni senkit! Ott fejelgetem a falat! Harma húznak egy különböző 6 kéz irányokba. rajtam, nagyon jó. Filéznek. Jó, majd fönt elintézem őket csak. Ha lent nem sikerült, hogy fönt hogy akarod? Fölviszem, hogy sok él leütöd őt és hogy viszed le? Hopp! Hopp! Na, azt kapd el gyors és szaladás. Nem azt! Azt ledobhattad volna. Nem tudtam! Jó, akkor kicsit. Erre kiütöttek? Húznak a földembe. Ne vigyetek már vissza! Nem szeretek ott lent, túl meleg van! Elég piros a sütő. Jó, akkor gyere a... Visszahúzott. Az kicsi! Az kicsi! Meglóbáltak. Falába, kell bele rögrára. Nem értem meg ez a sok szenvedést. De ember! A De buda láttad, visszatérés. nem írtam meg mit csinálni. Vertem, még nem akartak kiütődni. Engem még minden második alkalommal kiütöttek. Tököm. Leüt a peremre az enyém. Olyan öblöset kaptam, hallod? Kifeküdtem azonnal. Miért egymással verekszem? Nem, én őt ütöm, csak nem akarja. Gyerünk! Yes! De megint emelném föl. Nem, ne engem fogsz. Ó, ott a nagy. Egy nagy. Igen. Mama megint, nem hiszem el. Egyenes úton beütött a tűzbe. Én bírom, csirke vagyok. Engedjek el. Engedjek el. Engedjek el. Szállj, csirke, szállj. Jó, no, nem. Én ezt nem. Pussa. Nem, ne fogjál meg. De nézd meg, olyanok a fejlek rá, hogy megborondulsz. Olyan könyököst kaptam. Álkapocsra. Bírom meg. Ez így nem jó. De miért én kapom mindig legelőször úgy, hogy meghalljak azonnal a szállóban? Döngöl a földbe. Én ezt megint, nézd meg. Cigányok. Csoportosan visznek. De van menjél már. De hol? Ő a tűzről ugrik vissza. De segítem? Kifejetetted vele az üveget, az jó volt. Mi folyik ott? A nagy fekszik, azt látom. Nem a nagy, most már nagy is fekszik. De nem És a hiszem már el. tűzről ugrik vissza. És megint a Wave 3-nál kaptuk. Keci, megfejeltem azt a szart.
Jó. Ez lesz az a kör. Jó. Ez... Cápa leszek. Cápeti? Vagy cápali? És Cápeti. Utolsó... Mindegy. Na folytasd. Na jó, ez lesz az. Ez lesz az a kör. Én érzem. Innen. Ne! Kicsi nagyon masszív. Minden levizelem. Nagyon jó, most itt hagytál a kettővel. Épp step táncolok fönn. Ritmusra nyomunk. Miért nem tud átugrani? Kösz. De ne, és kiütöttetek, bazd! Nem. Nem áll! Hát ez nem volt az első körbe kikaptunk. De te voltál meg hamarabb a szokásoshoz képest. De nem mentem le magamtól a tűzbe. Ah, Ki se ütöm, bazd meg, csak megfogom és ledobom rá. nem tudod, mert visszajön. Hát kicsit így dobtam le. Az jó. Kezd velem. How? Jó, várjál. Hogy? Vissza kell menni nagymamához, addig abba volt a legjobb. Nekem meg a melyik volt a jó? A A csöves. csövessel aprítottam? Igen. Várj, én panda akarok lenni. Nincsen panda. Jadatom panda. Az ami National Geographic történet lesz Netflixen. Panda és a nagymama? És a nagymama melyik, aki becsábított a házába mézes kaláccsal, vagy? Jó, Nagyi már 70 éves azért, most már azért... Álljon már meg a velem. Na jó van. Nehogy elintézod. De én meghaltam. Valami hulladékben. Yes. Yes. Kiütött. Eltörültél rendesen. Ott a nagy. Nem kelek föl. Szívesen. Csak rúgdosd be. Intézem a nagyot. Mi van nagy? Igen. Ó, itt van. Hopp. Hű. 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 Azaz. Nagy intéz a nagyot. De, hogyan esek be én mellette, érted? Megfogom, így odadobom, és akkor így az én karakterem becsúszik. Még a másik fönn A marad. nagyi. Remek. Most érzed az izmaid rendesen, mert be vannak melegedve. De nem áll, egyedül fogsz maradni a körbe, bazzag, valamit segítsél már. De ne engem! Most a nagy is amúgy vele szerintem amúgy. Megint kikaptam a nagyot, csak azért, mert benn vagyok a bótba. Jövök. Vazd! Megerőszakolnak a rendőrök a boltba! Kivittem a nagyot, jó? Egyedül maradtál. Megerőszakolnak a rendőrök a Az a baj, boltba! elengedem a nagyot, és az történik, hogy így megfog és így, Jó, így bevisz magával. figyeljetek el! Nem csináltam semmit! Fölkentek az üvegre. Nem csináltam semmit! Csak loptam egy krumplit! Mindkettőt kiütötted. Ez nagyszerű, csak valamit kezdeni kéne velük, mert ez a harmadik vév, és nagy esélyünk van a negyedikbe belépni, ami még eddig nem sikerült. Téged ütöttek ki. Igen. Most meglincselnek, mint Jézus. Hogy rángatnak. Nagymama zászlólat. Kicsit dob be. Nem tudom, hát nézd meg! A zsák krumplit. Nagyon jók vagytok. Célozni nem tudnak, az a lényeg. Nagyon jók vagytok. Nagyon jók vagytok, fiúk. Az mit csinál?
Ugrált a dobozom, itt az életem volna rajta. Hát, ilyen a világon nincsen. Nagyi. Nem áll. Pedig a Nagyi azért milyen kört nyomott. Igen. Jaj. Nem működik. Ja, tényleg ez lesz az. Ez a kör. És... Látod, hogy csinálok? Azért az a vasból készült szemüveg, az oda basz. Mangi! Mangi! Ezek kapaszkodott. Az enyém is. Már nem esett bele. Yes. Nem jó? Ez arrébb vertél, érted? De nem megy be. De én két kézzel fogom meg, csak a panda nem. Hát ne ütötted, kidobd akkor. Nem baj. Nagyi visszatér. Halhatatlan. Nézd meg. De csak akkor, ha én nem halok meg. Föntről is mondjuk jönni, ennyire érzem. Így van, ketten is. Ha! Hát ez nagyon jó. Egy kiüt, egy nem. Nem látom, mit csinálok. Hogy vissza kicsi? Mi? Bazd meg, és fönnmaradt a nagy. Megint azt, hogy a nagyot bedobnám, és így ő fölkapaszkodik, és ott marad, miközben meg leesek. Nem, hogy dobjam már. Most a nagy az nem tudom, hogy mennyire járóképes maradt ott, tehát lehet, hogy nem tud visszajönni, és csak le kéne lökni valahogy. Fiatalságból nincs. Keresd meg a... Leesett a nagy magától. Ez jó. Mondtam, hogy nem tud visszajönni. És mindig ugyanazon a ponton halunk meg. De már ennyire jobb. Ez így már csak szenvedés. Legyen vége. Az meg kéne nyerni. Az, hogy újra és újra körről körre análisan megaláznak, ilyen nincsen. Batman. Ilyen nincsen, ez meg. El akarod venni a nyereményem? Én nem ütöttem ezt az szívemre, mert Ennyi van nagy. Ez lépődő volt. Mi a fasz történik? Most az fog történni. Én önnön pillanatban megmondom, nem tudom. Na. Nincs a sernyő a játékban? Lehet kéne amúgy. Power upként tudnám használni. Fölhelyezem, majd nyitva kihúzom. Geci, és amikor leugrok, akkor meghalok. Mangi! Szaladok, mint Rocky. Nem vagy nagyit fel lehet áldozni. Visszatér. Neked legalább nem akadt be a szakárod az ajtóval. Igen. Ennyi? Megvan a nagy. Az kell először. Próbálkozom, de ne... Miért áttalálsz? Ne! Túl sokat fogok! Meghaltam. Ne! Szétkentek a padlón! Ajaj, gond. Ne, a nagy főre kapjon! Nem jó! Nagyi! Kelj fel! Nincs téli szünet! Ne! Igen, Bazd baj. meg! De hogy miért mindig én esek le? Azaz! De ez még csak a második kerül, tudod? Igen, tudom. Tehát De a... Bazd meg, de mi? Gyönyörű vagy. most épp erőszakol? Igen. Milyen nyeleset levágtál neki már? Rúgd meg! Taposd a ködörbe! Yes. Én honnan jövök? Ki se nyílt az ajtó rendesen. Majdnem lekapta a fejem. Fönt jön a nagy. Föntről. Vagy akkor nem tudom, hogy intézem a sem.
Hogy kell föl? És kiütött. Mit csinál? Hát bazd meg. Egyszer ütöttek ki a nagyjal, de... Mi a búbánatos... Olyan wrestling. Mi a rostos fasz történt itt, nem érted? Olyan ezt átdobott a vállá, hogy ne elmondani a pici. Hát látod a súlypont a lényeg. Hiperventilálok. Na, Nagyi és a panda. A nagy I, meg a piros K. És hol a másik, megvállom, amíg idejött. Ne, van. ajszét fogjad már, hát Megfejelem. Isten verjen meg. Főket! Megfejeltem. Felszom már. magam. De ne. És így nézik. Ég. Főnix. Ha. Jön nagy. Azt már csak föl kell emelned. Jöjjön. Várjál, adom a kövit. Csak rugdosd be. Próbálkozom, de nem enged. De miért mindig hátra? Nézd meg, hát a falnál éppen motoz engem. Csak rugdosd be. Yes, ott állok. Ó. Itt jön a nagy. Azonnal megkupolom. Csak a nagyot. De az ajtó ott van! Hát erre kiütnek. Nem? Mangi. Aj. De nem áll! Nem értem, hogy... Meghaltál? Így. Ez mondhatjuk, hogy probléma. Ne! Azért hogy rámartál a figyelő, nem? Meghaltam. És főleg, hogy nagy Ezután a menjünk nagy vissza a roofra? roofra, ha. Mangi. És kiütöttek, bazd meg, és azért esenne. Pedig milyen szépen fölmásztál. Igen, de kiütöttek, miközben felugrottam. Akkor annyi a roof. Ne, most már meg kell nyerni egyet. Muszáj. Ha 40 percet szopunk csak ezzel. Szétalázom. Szét. Azzuk. Oda megyek, Hát ha nem esek le. oda megyek, olyan tágra húzom, hogy Eiffel torony belefér. Nem megy ki a térdem, akkor jók vagyunk. Az. De megint a lépcsőt akarja felemelni! Mangi. Na, add ide. Mangi. De mit csinálsz? De mindig utamba állsz. Menj már! Azt akarod, hogy menjek el, csak nézd meg milyen szomorú. Ott áll. Melyikünk fogta a Johnnyt? Már én elengedtem, és még mindig engem fogtál. Nem és tudom. én nem engedtem, mindegy, nem tudom. Lement, jó? Ez a lényeg. Csel. Hopp. Egy nagyon nagy csávot kiütöttek. Az meg ott van, és nem kapja el. De nem kapja el! Hát, Nem fogja meg. De nem fogja meg. Az kapaszkodik ott. Ne! kapaszkodik az. Ezt kiütöttél. Én nem. Én túl a felén voltam a pályának. Még az is elengedte magát. Ez gyönyörű volt. A Wave 2 complete, na. Innentől nem jutottunk még tovább. Hű. Kettő nagy.
Megütött! Ne! Ne! Két miatt elintéztem. Meg a kicsit is, úgyhogy már csak ez az egész. Ez szar ügy. Jussuk már túl. De nem, basszus. De ilyenkor le tud dobni, hát ilyen világon nincsen. Kifingattam ott egyedül 3-at a saját feláldozásommal. Mert meg fogunk is kidobnunk, miközben élsz. De ember, hát mennyit szerencsétlegettek ott a gyárba, érted? Ott dugdostak a földön, azok itt pedig ledobnak. Mi van mi? Egyben nagy. Hogy foglak meg? A világ másik felén vagy. Ne, nem kezdjék. Jó, hogy az lement, az jó. Ezzel a kicsivel mi a faszom van? Nézd meg! Hát hajolgat a feje. De nem is az, de hogy mozog így? Enyém. Visszatértem. Yeah. De nekem nagyon. Jó még. Erőszakolnak. Nézd meg! Mennék. Dob le. Dob le. Dob le. Red Gang. Ajaj. Enemy. Wave 3. Bajusz. Megyek egy nagyra. Kiütöttem a kicsit, ezt ki is dobom. Egy nagyot, de Igen, nem, kiütöttem. nem akar kimenni. Szép. Kiütöttem a nagyot. Ha! Kész a Wave 3, már csak egy van! Na jó. Itt az idő. 4-en jönnek. 4 nagy, mi? Nem 3. Ezt kiütöttem, de engem is kiütöttek. Ez gond. Probléma. De az. De keljél már fő! Ne szakadjál le. Egy nagy plusz. Kiütöttem. Nagyot. Viszem. Megvan. Yes! Ott is van! Yeah! Ez az! 50 perc. Ilyen mély torkos. Hú. Siker! Jó. Csak megcsináltuk valahogy. A futballra nem megyünk, mert az nem tetszik. Ennyire nem. Meg gang, az ugye csak ketten vagyunk, úgyhogy ez azért nem. Igen. Úgyhogy reméljük tetszett nektek ez a rész. Próbálunk még több ilyet csinálni, meg különböző játékokkal tudunk kooperálva, vagy egymással játszani, úgyhogy Így van. legyetek figyelemmel, aztán próbálkozunk. Így van. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, tetszik, amit csinálunk, vagy fogunk csinálni, akkor iratkozzatok fel. Ha meg van valami mondani, valatok írjátok meg kommentbe. Így van. Sziasztok! Sziasztok!